hogyha esetleg megjön egy új játék, akkor azt meg ugye a politikával, meg egyéb DEI baromsággal, ugye, megfűzerezett journalistek, mint például a Kotaku, azok már most elkezdik fikázni, függően attól, hogy mi van a játékban. Mert hogy a James Bond, a First Light, az egy gusztustalan toxic masculinity-t szupportoló játék. Ugye? Hogy a gusztustalan férfiasság, meg nincsenek, meg hogy a nők csak eszközök, és ezt szupportálja, ugye ezt támogatja a játék. The level of brain damage that I'm about to inflict upon you today. Apparently, James Bond doesn't belong in video games, let alone even his own. Why, might you ask? Well, that's because a writer... Ja, amúgy igen, vajon miért nem hallunk már évek óta új Uncharted játékról? Ugye? Thought it was worth writing about, believing that James Bond is this unrealistic level of man that is nothing that anybody should be trying to aspire to, doesn't really fit in modern society, and therefore should be replaced with something a little bit more relatable, like you and I, or maybe a Reddit mod. If there is one trend in modern media and entertainment that I just cannot stand, it is this constant need for critics, or for creators in some cases, to either degrade, replace, or dismantle basically every single aspirational character or hero that we've ever had in entertainment. And this is something that we constantly see. And it ends up being that we end up getting a collection of flaws more than we actually do characters anymore. This is all in an attempt to try to just lower the bar of social expectations for everybody across the board, get rid of any exaggerated traits, try to make everything average, try to make everything as generic as possible, because that's how a lot of these people end up viewing the Hát world. jó, de gondolj bele, a Killzone-nal is pontosan ugyanaz a baj, mint ami manapság, érted, a western médiának a játékaival, hogy a Killzone is arról szól, hogy férfiak mennek háborúba, és háborúskodnak más férfiak ellen. Érted? Ez a toxic masculinity, ez bűn, mert ugye a férfiasság az csak és kizárólag mérgező lehet. Nem hiába van, érted? Nem hiába van a pussification mindenhol. Szóval ez a pussification, ez mindenhol keresztül megy. Nem hiába lett Alo is leszbikus, nem hiába lett Ellie is leszbikus. Mi van még? Érted? Mindenki nő lett. Nem hiába lett, érted, az Uncharted-nak, nem hiába lett az Uncharted-nak is, érted, egy egész DLC-je, egy különálló játéka arról, hogy a csajok miképpen jobbak, mint Nathan Drake. Érted, egy szimplán így, nem is az, hogy anyagilag, mert hogy valószínűleg profitálna egyébként egy új Killzone játék, hanem politikailag, ami sokkal fontosabb a Sony-nak jelenleg, ugye? Politikailag nem állná meg a helyét. It's the only way for some of these people to be able to connect with a lot of this media. And I think that's terrible. I think that it's had a massive effect on society. I think not having these kind of people to look up to, these characters that we've created to look up to, has done a lot of damage. And on top of that, it's also constantly sending this message of it's not just okay for you to be who you are. It's not just okay for people to accept who you are. No, it's that the world needs to reflect who you are. And that's narcissism. Enabled at every turn in media, in social media, in entertainment, and it's just not good. So today, we're going to be talking about that. We're going to be talking about how James Bond apparently doesn't belong in his own game. How we've seen this across various forms of media already. Hát ugye meg lehet nézni például az utolsó James Bond filmet is. Konkrétan James Bond, akinek a neve ott van a filmen, ugye a címébe, konkrétan háttérbe volt szorítva. Konkrétan mellékszereplője volt a saját filmjének.
James Bond. In tons of different franchises, what kind of effect this has had on people, and why, for just please, video game developers, don't listen to the media. Like that even needs to be said. Just a quick shout out to Starforge Systems. Thank them for sponsoring today's video. If you guys are in the market for a new... As a kid, I had heroes. I think... Szóval ott van például, érted, a Claire Obscure Expedition 33. Az meg kurva jó játék, érted? Vannak benne nők és férfiak egyaránt. Egyenlő arányban, és mind a kettő a maga megfelelő nemében ugye erős. Ugye, megteszik azt, amit kell ahhoz, hogy győzzenek. Ez nem jó. Érted? Ha egy nő, szóval most vagy csak egy nőről szóljon a sztori ezeknél az embereknél, tudod, a fejükbe, ezeknek a normális embereknek, vagy csak egy nőről szóljon a sztori, akik mindenre képes, mint például Rey Skywalker, ugye, Rey Palpatine, vagy ha egy férfi van a szerepbe, akkor az nem lehet fehér és hetero. Ugye? De hát ugye ezek a szabályok. Ezek a szabályok, amiket nem mi írunk, nem is ők írnak, de ők próbálnak betartani. That most of us did. I thought that Goku was the coolest guy in the world. He was always focused on getting stronger, always putting everybody else before himself, always losing, getting back up, and then finding some way. Ne is mondja. Na, tessék, ott van tökéletes példa. Jön a God of War egy halott nővel. Ki gondolta azt, hogy jó ötlet egy nőre építeni egy God of War franchise-t? Hát ott, ezt mondom, kurva gáz. To come back even stronger than before, and there was something in that for me, that ability to persevere, to be on the edge of failure, on the edge of despair, and then still find some way to pull yourself back up and push your way through. Characters that strong end up inspiring an entire generation of kids. I was one of them, and while I eventually gave up on trying to learn the instant transmission, those lessons about perseverance absolutely affected me as I got older. James Bond is another one of those characters. I've always been a fan of the Pierce Brosnan era, GoldenEye, Tomorrow... hogy is hívják ezt? Pierce Brosnan. Én ezen a James Bond filmeken nőttem fel. Kurva jók voltak, ember. Dies, the world is not enough, die another day. To me, Bond was just insanely cool. A guy that just seemed to always have a plan, never folded under pressure, always carried himself like a professional. He could talk to anyone, adapt to anything, somehow have an answer for every situation, and yeah, he got the girl every single time. I mean, what guy wouldn't want to be James Bond? Well, apparently, PC Gamer doesn't. Recently, previews started rolling out for IO Interactive's upcoming James Bond game, 007 First Light, and the reception for it has been incredibly positive, which honestly I'm finding a little bit surprising given how skeptical people were right when the game was first announced, but so far I've watched Luke Stevens and Jakey's previews, and both of these guys came away with glowing praise. A lot of creators did. The common thread seems to be that this game is landing in this really promising space between Hitman and Uncharted, an origin story for a new 007 built around freedom, cinematic action, and a Bond who actually seems to be likable. And as it seems to be the current trend lately, this stuff is getting way too predictable at this point. But while creators walked away impressed, some of the media took what they saw and somehow came to the dumbest conclusion possible. James Bond apparently doesn't belong in video games. In an article from PC Gamer written by Joshua Wowens titled, "Hear Me Out, What If James Bond Shouldn't Be in Video Games?" he writes, "I played a good few hours of 007 First Light last week, and I encourage you to click the link and read all about what I thought of them. But my time with Jim Bond sparked other thoughts that probably don't belong in a preview. Thoughts like, what if James Bond just shouldn't be a video game protagonist? Part of this is, well, he's annoying. That might scan differently to non-Brits or indeed anyone who doesn't share my particular brand of class psychosis, but James Bond is an insufferable public school dickhead. He's a rowing club Tory boy through and through, and he comports himself like a man who has a right to the earth and everybody on it." Which is quite fun for a 90 to a... De most
Ez is, érted? Szeget, alig tudom összeszedni a szavaimot. Én olyan embernek adnám ki azt, hogy játszon ezzel a játékkal, csak is kizárólag. Olyan embernek engedném, hogy csináljon róla egy review-t, aki látta a régi James Bond filmeket. Ez ilyen egyszerű. Vagy érted, vagy hogy szereti a James Bondot úgy magát. Szóval nem. Érted? Miért adnak oda egy ilyen játéknak a reviewját, aki konkrétan vagy nem látta a régi, vagy az új filmeket, vagy csak szimplán nem szereti maga a karaktert azért, mert egy férfiról szól, mert egy szuper titkos kém, érted, egy kiképzett katona. Nem lenne sokkal egyszerűbb az, hogy olyan emberek írnának review-t olyan a játékokról, akiket esetleg érdekel is maga a karakter, hogy miről szól, nem? Hát hogy annyira abszurd. Érted? Miért adják oda? Tudod, amit mondtam már? Hogy miért küldik el a vegánt egy steakhouse-ba, hogy írjon review-t arról, hogy milyen a hús? Bazd meg. 120-minute movie where he's surrounded by numerous other people who can roll their eyes at him whenever he opens his mouth. In a video game for 10, 20, 30, 40 hours, less so, especially less so in something like First Light, where a lot of his cocky one-liners and general swagger are delivered to empty rooms and enemy corpses, where no one, save the player, can tell him to give it a damn rest. But also part of his charismatic arrogance is that he's suave and unflappable. Simán. Well, great, good for Persze, rá fogok nézni, érted? Mert ez egy James Bond játék. Érted? him. I'm not suave and I flap at the slightest inconvenience. I simply don't fit Ja, into simán him. játszok I vele. should probably reword that. Whenever I, as Bond, fumble a counter, miss a shot, or try to duck into cover only to fling myself headfirst into a desk lamp, I break the entire spell of the character. I think that this is such a perfect example of the exact kind of criticism that just is so unbearable in modern media. What is this? I can't personally relate to this character, therefore this character is the problem. Dude, Na, ez itt a probléma, hogy nem ő a James Bond. this is so openly narcissistic. The entire point of a character like James Bond is that he is not you. He is not supposed to represent your daily emotional state. He is not supposed to be stumbling around awkwardly, second guessing Most gondolj himself and bele. apologizing for his own existence. He is James Bond. The whole fantasy Ha most érted, szóval, hogyha ezeknek az embereknek akarnának ugye a játékfejlesztők, a normális játékfejlesztők ugye megfelelni, akkor a játék arról szólna, hogy mit tudom én, rendelnek egy kaját, megjön a futár, becsönget az ajtón, és be kell venni 5 darab nyugtatót mellé, hogy kinyissad. Érted? Mert ez szóval nem azért játszol egy James Bond játékkal, mert olyan dolgokat tudsz csinálni, amit egyébként a valóságban nem tudsz, mert James Bond ugye, mint ahogy említettem, egy kibebaszott gyilkológép, érted? Egy titkos ügynök, bazd meg, aki a kisujjával 30 féleképpen meg tudna ölni téged. Vagy nem ezért játszol Final Fantasy játékokat, mert olyan dolgok vannak benne, amik nem valóságosak, mert ugye elvarázsol téged a fantasy, vagy érted? Ezek olyan dolgok, amiket meg se kéne magyarázni, hogy miért játszunk bizonyos játékokkal, és hogy miért nem játszunk olyan játékokkal, amik nem tetszenek. Tök egyértelmű szerintem.
is that this dude is suave, composed, arrogant, dangerous, charming, and absurdly capable in ways that most people never will be. That's why people like him. People have understood this. Everybody has understood this for decades now. Nobody watched 007 defuse a bomb, jump off a dam, steal a jet ski, walk into a casino, order a martini, and then immediately thought, yeah, but how does this reflect my personal relationship with class anxiety? Dude, get the fuck out of here. It's always these people that are saying, let me cook, that have no business being in the kitchen. I tell you what. I think this is where so much modern criticism has just completely lost the plot at this point. It doesn't even really represent anybody, and it definitely does a lot of harm to a lot of these games. It's taking Érted, these de ezt mondom, hogyan tudna bárkit is reprezentálni ma egy játék, ha minden embernek konkrétan ugyanarról szól az élete? Érted, hogy panaszkodnak a social médián arról, hogy mennyire köcsögök a férfiak, mennyire köcsögök a heterók, hogy hogyan legyen férfiként gyerekem. Érted? Hogyan legyek férfiként terhes. Senki nem kíváncsi erre, ugye azokon az embereken kívül, akik ebbe a világba élnek. És nem értem, hogy miért egy ilyen ember ír review-t egy olyan játékról, ami nem neki készült. És utána meg ugye szarértékelés kap. Bár az elmúlt pár évben ugye megtanultuk azt, hogy minden olyan játék, ami szarértékelés kap, az nagy valószínűséggel ugye egy jó játék, mint például a Crimson Desert, ugye. characters that are meant to be exaggerated or iconic, and it's just dragging these guys off into this little room where they have to have every single trait pathologized. Confidence is arrogance, charm is entitlement, masculinity, of course, you know that one's going to end up being a problem. Everything has to be reduced or explained away or made smaller in some way because you can't be that character when you're not supposed to be that character. We have seen this happen with basically every single kind of aspirational character. People do it with Goku all the time. Instead of looking at him as this absurd, larger-than-life symbol of perseverance, self-improvement, sacrifice, and refusing to stay down, they go, you know, actually, Goku's a bad father. Okay, sure, fine. If you want to flatten an entire character into a family court case, you can go ahead and do that, but that's just such a boring way to engage with something that was never meant to be inspected like that. Goku is inspirational not because he has the perfect domestic life, it's because, well, he just keeps going. No matter how strong the enemy is, no matter how badly he loses, no matter how impossible the fight was, he gets back up and he pushes his limit way past what everybody thought he could. That's the whole reason people connect with it. That's why people get excited about these characters. Bond is similar in that. Bond isn't cool because he's this morally perfect human being that none of us are, by the way. He is cool because he... És igen, a vicc az, arra leszek kíváncsi, igen, hogy kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a játék, mert a legviccesebb az lesz, ha ez a játék több pénzt fog hozni James Bondként, mint bármelyik film az elmúlt 10 évből. Ugye? Represents composure under pressure, style, nerve, competence, a fantasy of being able to walk into a room where everybody wants you dead, but you are still the one that's acting like you're in control. That doesn't need to be dragged down to this level of, well, actually, I fall apart at the first sign of mild inconvenience, so I can't relate to him. What are we doing at this point? Look, people, not every character needs to be a reflection of your own insecurities. Not every power fantasy should be sanded down until it represents the average person that's scrolling Twitter in their sweatpants at age 30 wearing a SpongeBob shirt, probably planning their next Disney trip. Sometimes entertainment just needs to be fun. Sometimes a character is just... Ja. Olyan emberek sírnak bazzeg a social médián, akik bazd meg hitelbe verik magukat azért, hogy minden héten elmenjenek Disneybe. Felnőttként. Needs to be cool. Sometimes that's the entire point. The whole point is that you're not already like them, but maybe some part of you wants to be. I feel like this is trying to send a vegan to go review a steakhouse. What are we doing here? What is with this media obsession of wanting to send people who are obviously not very interested in the thing that they are going to preview or review to a lot of these events? This person seems like they don't even like James Bond. Why would you send somebody like that? Why would you want to instead? It's just an idea. Maybe send somebody who actually has some level of excitement or some level of expertise, and they want to look at the franchise through that scope, examine it or scrutinize it in some way to figure out whether or not it stacks up with the rest of the legacy. That sounds a lot cooler than somebody trying to decide whether or not Bond should be in his own games.
This is one of the reasons why I feel like nuance is just dead in the games industry anymore. Nothing is allowed to exist in simplicity. It always has to have a deeper meaning. Dumb and cool always has to be put through a microscope to figure out whether or not it actually engages in the proper way with your class dynamics. It's so insufferable. And it has nothing to do, it doesn't reflect at all what És gondolj bele, és vannak olyan emberek, akiknek az élete, minden napjai arról szólnak, hogy kikutassák az ilyeneket, mint az új James Bond játék, és sírjanak az miatt, hogy miért van benne James Bond abba a játékba, amit úgy hívnak, hogy James Bond. Érted? Az az igazi, szaréletű, fölösleges köcsög. Érted? Players are actually interested in, what they're looking for right now, what they want from their video games. They want entertainment. They want something cool. They want something fun. They want something that's outside of their life. They want something like James Bond. This is just another example of how far out of step the media has become with players today and players' tastes, or the things that we're thinking about. Common people in a lot of cases. And their expectations, our expectations, are just completely different at this point. And I think one of the reasons why you see something like this, an article like this, get a lot of attention online, which it did when you go and look at Twitter, there's a lot of people that are really upset about it. The reason why is because, well, people are afraid that opinions like this are going to shape their games. And, well, as history has shown, they do. It's like over time, people shifted away from the idea of not wanting to expect more from themselves to not only the world not expecting more from them, but also the world not showing them anything more than themselves. That social standard being lowered, like I had said before. And it's getting to the point now where we just don't even have very many examples of people better than us, because a lot of people don't want that. That sucks, because it's obviously had an effect. I don't think I would even brought this up or talked about this topic if I didn't feel like it had some historical relevance, but seriously, this is becoming a problem now. We're in a writing crisis in the games industry, basically across every single sector, and we've been watching now for years as social media and legacy media have been distorting what players actually want from the games that they buy, and it's making parts of the gaming space, especially at a AAA level, feel barely recognizable anymore. Eastern games, I think, have largely been able to ignore that trend, likely coming down to cultural differences. These guys are just ignoring all the noise and trying to make the best game that they can, even when they're facing backlash over their characters. Ja, hát ugye egyedül ugye a keleti média az, ami nem foglalkozik ugye a western médiával és azoknak a politikájával, és hát ugye látni, hogy mi az, amit a pragmata kap. Függetlenül attól, hogy egy sikeres játékról beszélünk, ugye? Mégis kapja a savat. Tényleg? Megy már. Már holnap megjelenik. Jó tudni. Narratives or whatever else it might be. See Stellar Blade or Black Myth Wukong, maybe more recently Stellar something Blade like is. Pragmata with its Meg. father-daughter-like dynamic. Mekkora deal lesz, ember. A Stellar Blade 2. A Night Shift stúdió ugye kiesett a izéból. Vagy hát, hogy sikerült ki kucorognia magát a Sony-nak a takarója alól. Szóval most már a Stellar Blade 2 az olyan lesz, ami ennek ugye a fejlesztők tervezik, nem pedig ilyen cenzúrált, Sony által kontrollált baromság lesz. Zsír. Somehow being turned into one of the most unhinged controversies I've seen in years, but still, these games knew exactly what they were, who they were for, and why people were excited about them. That's why those games still found success. Western games, they have had a much harder time. Now, I brought this up in a recent video, but I really want to reiterate this because I think it's an important point to make. A lot of people are going to try to wave this off as purely politically charged in a lot of cases. There's obviously going to be some of that influence, but I think a lot of this is just coming down to a severe lack of talent and originality from the people that are either making or criticizing entertainment. People that are just so desperate to... Ezt mondom. Szerintem is ez a legnagyobb probléma ma. Hogy nincsen egyediség, nincsen saját ötletük ezeknek az embereknek. Hogy tényleg, hogy mindig csak is arra építenek, hogy mi volt régen. Vagy ha van valami új, mint például a pragmata, akkor meg elkezdenek kritizálni
elkezdik kritizálni a játékot olyan szemszögből, ami számukra, szerintük a jelenlegi politikai helyzetnek megfelelően kritizálható. És abból gyártanak ugye fölösleges tartalmat konkrétan. Érted? Szóval ezt mondom, hogy régen az emberek, ugye, mint például annó Cory Barlog, úgy csinálta meg a God of War-t, érted, hogy volt egy konkrét elképzelése, hogy ki Kratos, hogy mi alapján ö, mi az, nem jut eszembe. Aha, szevasz. Kösz a követést. Mi a helyzet? Szóval például ott van Cory Barlog régen ugye a God of War-ra, hogy volt egy elképzelése, hogyan épül Kratos köré, érted, a görög mitológia, hogy mit csinál velük, hogy hogyan mész tovább, érted, a sztoriba. És szóval, hogy annyiban másabb volt, hogy volt egy ember, aki kapott a Sony-tól támogatást, hogy megcsinálhassa a játékát. Ma viszont nincsenek emberek kreativitással, meg ötlettel, hanem ma már ugye ezek a cégek felbérelik ezeket az embereket, hogy csináljanak egy olyan projektet, amiről fogalmuk sincs. Ugye? Ez szerintem ez a legnagyobb probléma jelenleg. Hogy nincsenek konkrét emberek, konkrét elképzeléssel, hanem csak felbérelt emberek vannak, és ki van adva nekik a munka, hogy ez az, amivel nektek most foglalkozni kell. És akkor tudod, ilyenkor jön a példa, hogy az egyik ember elefántra gondol, a másik ember meg szamára. Ugye? Hát de most például ott van a 2018-as God of War, azt nem utálta senki. Az egy tök jó folytatás volt, ugye? Miért? Mert ugyanaz az ember csinálta az új részt, mint aki csinálta a régi részt, ugye Cory Barlog. Meg lehet nézni a God of War Ragnarokot, Cory Barlog kiszállt ugye a projektből, konkrétan ugye már csak az ötlet maradt meg, és olyan emberek foglalkoztak vele, akik együtt dolgoztak Coryval, de egyébként ugye fogalmuk se volt arról, hogy mitől God of War a God of War, plusz beszállt a Sweet Baby Inc. És a God of War Ragnarok megbukott. Mert ha nem bukott volna meg, akkor most annak lenne folytatása. Helyette, meg hogyha nem bukott volna meg, akkor nem törölték volna el ugye a God of War Online se. Helyette most inkább jön egy God of War reboot, meg jön ugye a féljel a következő része a God of War franchise-nak. Szóval, ja. Durva, hogy itt tartunk. És szomorú. To reach beyond simple enjoyment, digging deeper, looking for a deeper meaning that just isn't there or doesn't belong there, while also harboring some very obvious disdain for the original work itself. On the media side, we've been going through this for years. Mashable in 2018 writing about the dismantling of Kratos, saying that God of War... Azok csak pont most beszéltünk erről. De kölcs. Most nézem ezt a videót először. Tessék, itt van. Ennyi. A legnagyobb probléma a God of War franchise-al ugye az a toxic masculinity. Disease and destruction of toxic masculinity. Depicts the disease and destruction of toxic masculinity, the symbol of the journey of killing the father. Okay, sure. God of War does have deeper themes. Nobody's going to deny that. But there is a difference between analyzing a story and trying to drag it into a culture war. The story can't just be about a father trying to change. It has to be a lecture about how the last thing, the original thing, was bad, how this replacement is so much better, and then somehow including or dragging in their own personal trauma. And now we're seeing that exact same instinct with Bond.
In December of last year, the narrative and cinematic director of 007 First Light said that while Bond is still very much a womanizer, he needs to reflect modern values. Which values those are, I couldn't tell you, but he said What? that so he's Milyen modern értékeket kéne képviselnie James Bondnak? Mármint, mondom, ha ezt a játékot is olyanra csinálnák meg, mint az utolsó filmet, ahol James Bond konkrétan mellékszereplője volt a saját filmjének, akkor érted, akkor azt gondolom tökéletes lenne. Arról nem is beszélve, hogy az új James Bondot valamiért egy fekete nő játsza. evolved through the decades, and obviously we reflect modern values, so it's not going to be your old school Bond, which would just be tone deaf in this day, right? He's a modern guy. What does that even mean? I mean, in my experience, the idea of a modern man in entertainment is rarely reflective of reality. It usually just means these guys are going to be lowering the fantasy to where they assume the audience is. Meg hát ugye ne is foglalkozzunk arról, hogy az eredete James Bondnak az angol titkos ügynökökről szól. Ugye? Hogy Angliából származik James Bond. Na most értem én, hogy ma már Anglia elég nagy fordulatot vett. Ugye? De attól függetlenül, hogy Angliában most érted, már így szépen lassan beivódnak egyre több ugye afrikai, meg muszlim társadalmak, szóval, hogy a legközelebb, a következő lépés az mi lesz? Az, hogy lecserélik akkor James Bondot most már egy muszlim nőre, vagy mi lesz? Érted, egy ilyen lepedő alatti muszlim nő fogja játszani James Bondot? Az lenne a megfelelő lépés, vagy én nem értem. Szóval James Bond szerepe mindig is Angliához köthető volt. Mert az az eredete. Even though there's nobody there. Again, I'm going to go back and say that this has more to do with a lack of talent and listening to the wrong type of critics. Characters change all the time. Bond has changed all the time. Every single actor has brought something different. Connery was not Moore. Moore wasn't Dalton. Dalton wasn't Brosnan. Brosnan wasn't Craig. There were tonal shifts. There were world changes. There were style changes. Meg igen, meg hát ugye, meg arról nem is beszélve, hogy James Bond ráadásul ugye csak egy cím volt. Ugye? Egy title volt. Szóval nem egy konkrét szereplőről beszél, nem egy konkrét karakterről beszélünk, akit különböző szereplők játszottak el. Ugye? Franchises, but I think the difference here is updating a character versus feeling like you need to apologize for them, and that's the stuff that I'm the most sick of. This is getting so exhausting for me. I mean, look at how often these video game adaptations seem embarrassed of the video game part. The Halo showrunner said that they didn't even look at the game because they didn't want to be limited by the video game's material. The Far Cry series that's coming isn't going to be adapting any of the game. What? Far Cry series won't be adapting any of the game is the things audience keep the stories cutscene. De ezt se értem pontosan. De várjál, de most melyik Far Cry-ról fog szólni a sorozat? Az első részről, ahol a zombik voltak? De mindegyik Far Cry rész másról szólt. Nem, én úgy emlékszem, hogy nem volt... Hogy nem volt egy Far Cry rész, ami konkrétan követte volna a másikat. Because, well, they don't feel like that naturally translates into drama because people can skip cutscenes in video games, and now the Mass Effect show, the exact same thing, it's being made. Szóval ez is egy olyan dolog, hogy erre se fogom pazarolni az időmet, szóval ha csinálnak is egy Mass Effect sorozatot, de nem foglalkoznak ugye a játékbeli történettel, akkor milyen érába fog játszani a Mass Effect sorozat? Ezt mondjuk még nem tudom. Hogy most akkor John
hogy akkor most Shepardnek az érájába fog játszódni? Vagy azelőtt, vagy azután, vagy most azzal mi lesz, hogy végül is nincs azzal baj, hogy nem feltétlenül követi a játékot, ha egy teljesen új, más időzónában játszódik, érted? De hogyha tegyük fel, benne lesz Shepard, akkor bazd meg, akkor követnie kéne a játékot, mert akkor arról szól, amit Sheparddel átéltünk a játék közben. Ugye? For non-gamers. Why are you guys like this? And this is the mindset that I'm talking about. The original Jó, de most a Far Cry 5-nek a DLC-jéről ugye nem beszéltem. Az lényegében csak egy DLC, amit kiadtak külön játékként. work is getting treated like it doesn't really match up with what people actually need today. The characters are becoming something that they have to soften or manage or apologize for instead of simply understand. And I think that's the part that players are becoming hypersensitive to at this point. They can tell when a franchise is evolving because it actually has a strong idea, and they can also tell when a franchise is being softened because somebody in the room is embarrassed of the original fantasy. Nobody wants to see themselves reflected in media. Narcissists do. Nobody wants to see everything, and it's all just a constant self-reflection or a collection of self-depreciating characters. Ezek a narciszisták azok, akik kiakadnak azon, hogy úristen, a Costa Caféba elírták a nevemet, mert nem érti rendesen, érted? A nevét. Szóval, hogy mennyire unalmas ez szarvilág lenne, hogyha esetleg tegyük fel valamilyen tartalom engem reprezentálna. A legutolsó dolog, amit akarok, az az, hogy egy tartalom engem reprezentáljon, érted? Vagy hogy nekem. Nevetséges, bazdmeg. Nem ezért jó, ugye, az ötlete egy új tartalomnak, mert valami olyat látsz, amit még eddig nem láttál, ami nem reprezentál senkit, nem reprezentál téged, hanem megismersz valami újat. Ezek az emberek, bazd meg. Hát jó, de a izéről beszélek, ugye a sztoriról, ugye. Az most egy easter egg, mondjuk úgy inkább, nem? Kis easter egg. Most érted, ott van a Far Cry sorozat. Biztos, hogy lesznek easter eggek egyébként. Szóval a vicc az, hogy ezek az emberek azok, akik reklámozzák azt, hogy mennyire nem fog rezonálni a sorozat a játékkal, de nagy valószínűséggel tele lesz easter eggekkel, amit a játékosok fognak egyedül felismerni. Ugye? Hogy mennyire képmutató egy szar az ilyen. Ez olyan, érted, hogy most ott a Mandalorian. A Star Wars Mandalorian. A legutolsó dolog, amire számítottam, az az, hogy ott lesz Luke Skywalker benne. És azt is kik ismerik föl? Hát az olyanok, akik nézték a régi filmeket. Szóval érted, hogy hiába próbálják azt reklámozni, hogy úristen, mi aztán most kitalálunk mindent, érted? A spanyol viasz is olyan, hogy érted, azt is mi találjuk ki. Közben meg tele lesz olyan easter egg-ekkel, amiket mások, amiket azok fognak felismerni, akiknek egyébként nem készül a sorozat. A képmutatás. Néztem már a 2008-as Far Cry filmet, hát ezért kérdezem, hogy most akkor érted, a Far Cry sorozat az most a szörnyes filmet fogja követni, vagy mi lesz? Mert a 2008-as Far Cry film az követte az eredeti játékot. Mert abban is ugye ahhoz hasonló szörnyek voltak, én úgy emlékszem.
characters because the people who criticize and create these games and media feel bad about themselves. That's why articles like this always end up getting under people's skin, and it's not because PC Gamer has all this power and influence, it's just because this industry has a habit of treating this kind of media discomfort like it's a legitimate criticism. Meg valljuk be őszintén, az, hogy jön egy új James Bond játék, azért az eléggé komoly dolog, mert az is mikor volt a legutolsó James Bond játék? James Bond Games List. Nem volt túl sok James Bond játék az elmúlt pár évben. 97, 2002, 2005, 2010, 2012. Nem? Hogy így én a GoldenEye-jal játszottam, arra emlékszek, az volt PS1-en. Ugye? De hogy így más James Bond filmekre én nagyon nem emlékszek, James Bond játékokra nem emlékszem, szóval, hogy így érted, azért mégiscsak egy nagy dolog szerintem az, hogy jön egy új James Bond játék, és az emberek nem örülnek neki, mert egy fehér férfi van benne. A critic will say that this character is annoying, that it needs to be a little bit more relatable. A consultant comes in and says this fantasy is outdated or offensive. Some Karen goes viral for calling out the history of the franchise on Twitter. And suddenly, this studio is deciding that the safest option is to make that character less confident, less direct, and more believable. And all these people then go and act shocked when the audience doesn't actually show up for the final product because they just don't feel anything for it. They don't want it. They don't want to have anything to do with it because it's just not fun, it's not interesting, it's lazy and pathetic. Video games are literally built around you becoming somebody that you are not. Nobody plays a Bond game because they already feel like they're James Bond. They play it because they want to step into that fantasy for a couple of hours. A Bond game should make you feel like you are James Bond. The fact that that even needs to be said just shows just how far and how bad things have gotten at this point. None of this is at all representative of what people are actually looking for when they're playing these games or when they're engaging with any type of entertainment. I don't want to be in every game or movie or television show. I don't need it to reflect me in my life. I already have my life. I see it all the time. I don't need James Bond dragged down to my level so that I can relate to a man in a suit doing spy shit. I want a fantasy to be a fantasy. I want an exaggerated version of something. The hero, the spy, the professional, the guy that can walk into a room and just looks like he owns the entire place, because part of entertainment is being able to dream beyond yourself for a while. Sometimes that means looking at somebody that's better than you, cooler than you, more composed than you, and instead of resenting it, maybe the whole point... A legnagyobb probléma szerintem az, hogy a csávó az túl karizmatikus. Szóval valljuk be őszintén, Aloy ugye zéró karizmával rendelkezik a Horizon szériából. Ellie az is. Szóval, hogy azok az emberek panaszkodnak most a James Bond miatt, a játék miatt, hogy szerintem a csávó egyébként egy szép fiú. Egy karizmatikus szép fiú lesz. Szóval, hogy ugye ezek azok az emberek, akik összetévesztik a szexuális identitást és a mentális zavart a személyiséggel. És nagy valószínűséggel ennek a csávónak lesz személyisége. Is that you should be inspired by it a little. I think this is a few years ago, but they had a new He-Man television series that had came out by Kevin He-Man Smith. And in it, He-Man wasn't there at all. Basically, they killed the guy off in the first couple of episodes. Hallod, tudod, hogy örültem neki, hogy úristen, végre jön egy fasz a He-Man sorozat, érted? Az első részben megölték. A sorozat, ami arról szólt, hogy He-Man, az volt a címe a sorozatnak. Ki nem volt benne? Hát He-Man. Helyette inkább néztünk bazd meg egy idióta picsát. Bazd meg, mekkora egy fos volt az is, bazd meg. A Netflix ember. So then after that, they focused the entire thing on Tila, like we haven't seen something like that happen before. But one of the things that really caught me off guard and made me stop watching it was this whole thing where they basically reframed his secret identity that he had in place to be able to protect the people that he cared about the most so that they wouldn't be targeted by Skeletor. And
Well, they turned it into this entire storyline, this whole grievance over how it made everybody feel inadequate, how it made people feel Ja. lied to and betrayed in some way. It was just, it's so lame. You know, I feel like it's one of three Így things. van, így megpróbálták bemocskolni He-Mant, hogy úristen, mindenkinek hazudott, mert hogy blablabla, hogy így senki nem értette meg, hogy nem hazudott, hanem titokban tartotta ugye a személyiségét, hogy védje ugye az ellenségei elől. Érted? Full. Az egyedüli pozitív dolog a He-Manbe az volt, hogy hallhattuk Mark Hamilt Skeletorként. Az kurva jó volt. You have people that just can't dream of anything greater, people that just aren't that creative. You have people that don't want to be compared to something greater, or you have some people that just do not like the original thing itself and want to just dismantle or destroy it in some ways. So what they do is that they take this original art or this original work, and then they try to make it as cynical as possible. They try to humanize the hero in some cases, and they just completely invert whatever the original meaning was, whatever the original message was, and it sucks. It ruins basically everything. And maybe this is my age showing, but I see a lot of the stuff that's going on with young dudes today, especially like the looks maxing stuff and things. Hogy hívták azt a izét? Az új James Bond filmet? Most így próbálom visszanézni a chaten. Things like that, guys injecting chemicals and destroying their own bodies to be able to do whatever they can. And, you know, I do think that this is somehow downstream of a lot of modern entertainment today because people just do not have a good idea of what heroes look like. Instead, heroes are, well, dudes on a cell phone screen in some cases. Don't worry. Így van. Ez a legnagyobb probléma, mondom, hogy nincsen saját ötletük ma az embereknek. I'm definitely not one of them, and I definitely don't plan to be either. But, you know, while these different forms of media, while these different forms of entertainment, movies or whatever, these different characters that we had, while they're unrealistic, absolutely, they at least gave people a solid picture of something to try to strive for. While we know, people mostly know that these things are completely unrealistic, it still gives you a mental image of something better than yourself. De most például érted, miért kellene, pont ezért jók ezek a sorozatok, meg ezek a tartalmak, mert nem realisztikusak. Ott van például a Stargate. Samantha Carter. Érted? A kisujjából előcsavar mindenféle megoldást egy olyan technológiával kapcsolatban, amiről életében nem hallott. Az alapján, amit tud a földi technológiákról. Ami, valljuk be őszintén, kurva nagy fasság, de bázd meg, érted, a legutolsó dolog, ami eszembe jut, az az, hogy panaszkodok, érted, miatta, mert kurva szórakoztató látni, érted, nézni az egész sorozatot, ahogyan mennek a dolgok a Stargate-be. Bázd meg. And, man, not having that, I think, has had a massive effect on people. You know, you drag that down the line, and you look to see just how much of, like, modern media has failed today, how many flops there are for, like, movies and television shows and video games. And I think it goes to show that this is just not what the audience is looking for. Looking in the mirror really isn't all that entertaining. I would rather look inside of a world that is not my own. The last thing that I want to do is look at a reflection of the clown world that I'm living in, because I'm going to tell you right now, that is definitely not entertaining. I mean, in some cases it can The be, but for the reflection most of part, clown world. it's definitely not. Yeah, Anyway, I hope you guys enjoyed the video. If you guys did enjoy the video, like the video, subscribe to the channel. Make sure you guys comment down below. Let me know what you guys think about all. Ja, mi volt akkor ennek az utolsó James Bond filmnek a címe? James Bond movies.
No time to die. Tényleg ebbe volt benne ez a csávó. Na hát, ez a probléma ezzel a James Bond játékkal. Hogy nem ez a főszereplő. Ez itt a probléma. Hogy a csávó erre hasonlít, nem pedig erre. Ez miatt sírnak az emberek. Mert ez lenne az, ami jelenleg ugye a jelenlegi világot reflektálna a játékba. Reflektálnia kéne a játékba. Helyette inkább ezt reflektálja, ami nem rossz, ami nem jó. Mert ugye ez a toxic masculinity. Ugye? Gusztustalan.